Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mit fog tenni? Milyen lépéseket tesz irányodba? Az ő jelenlegi helyzetére itt ez a kártya utal. A csillagok szerencsét hoznak, tehát itt lesz egy szerencsés fordulat. Azon kívül a csillagképek utalnak az időpontra. A megfelelő időpontban a megfelelő helyen lenni. És ha te egy hölgy vagy, akkor te itt elfoglalod a helyedet az ő életében, hiszen itt van ez a trón, ahol trónolsz, és ez a te helyed, ő is így látja a dolgokat. Az is lehet, hogy lesz egy meghívás, és a szerelmi élet területén valami stabilizálódik. Legalábbis így ő gondolja a dolgokat. Amit még ez a kártya jelent, hogy hisz ebben a szerelemben, és úgy érzi, mindez meg van írva a csillagképekben. Milyen hatás alatt áll, mi van a háttérben, erre utal itt ez a kártya. Valaki támadja őt. Itt a mérleg utal igazságra, de igazságtalanságokra is. Valami igazságtalan történik körülötte. Vagy azt is jelentheti, hogy van egy bírósági ügy, és valaki támadja őt. Most megnéztük azt, hogy mi van nála, mi van a háttérben. A következő kártya azt fogja mutatni, hogy mit tervez, milyen lépéseket tesz konkrétan irányodba. A 10-es szám itt a képen utal egy új kezdetre, amikor egy új periódus kezdődik kettőtök között. Itt van egy életút. Először vannak itt még nehézségek, hiszen ő sok mindent cipel. Ez utal az ő gondjaira, problémáira. Valamit el kellene engedni, hogy legyen itt egy közös életút. De ez a terve, veled együtt tervez valamit. Itt a háttérben látható egy otthon, és ebbe az irányba tekint, és ez lenne a közös életút, egy közös otthon. És hogy reagálj arra, amit ő most mond, vagy kimutat neked, beszél az érzelmekről, mi legyen a válasz? Itt látható ez a kaktusz, és a kaktusznak vannak tövisei, és ha megérintjük, akkor az fáj. Ez utal a múltra. Tehát itt vannak nálad fájdalmas emlékek, mert valaki, vagy ő megsebzett téged. De ez véget ér, és itt lesz egy új virág, egy új kezdet, és az egészen másnak tűnik. Itt nincsenek már sebzett érzelmek, hanem van érzelmekkel, érzékenyen, romantikusan közeledik hozzád. Akkor is, ha vannak még problémái, mert igazságtalanságok és nehézségek vannak nála, de mégis úgy látható, ami a jövőt illeti, hogy itt ez a virág és itt a csillagképek szerencsét hoznak. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!